Sziasztok, kutyások! A mai alkalommal arról fogunk beszélgetni, hogy ez a járvány, ami az egész évünket kitöltötte, ez vajon milyen hatással volt a kutyás szokásokra, azokra a dolgokra, amik ugye napi rutinunkat érintik leginkább. Mai beszélgető partnerem Böbe. Sziasztok! Ketten fogjuk kielemezni ezeket a dolgokat. Készítettünk egy felmérést, egy kérdőív az interneten keresztül eljuttattuk nagyon-nagyon sok helyre. Közel 160-an válaszoltak egy hét alatt. Ez természetesen nem fedi le a teljes kutyás társadalmat, mert miért is fedné le? Mi elsősorban Zuglóra koncentráltunk, és a válaszadók nagy része, tehát 95%-a zuglói lakos volt. Egy-egy olyan volt, aki esetleg egy másik kerületben él. Kezdjük rögtön azzal, hogy pár héttel ezelőtt Szabó Rebeka, az állatvédelemért felelős zuglói alpolgármester elmondta, hogy mit vár el a kutyásoktól. Milyen viselkedésmódot, milyen hozzáállást és milyen törődést. És ennek alapján ugye a kérdőívnek a kérdései is ezekről szóltak. Az első kérdés az rögtön az volt, hogy mennyiben változtak a kutyázással kapcsolatos szokások a járványveszély óta. Hát a válaszadók 52%-a szerint semmit nem változott. Neked erről mi a véleményed? Hát igazából én is ezt erősítem, mert nekem sem változott konkrétan amiatt, ha csak nem annyiból, hogy most hordok magammal ugye maszkot, mert hiába parkba vagyunk, azért amikor már többen esetleg sétálgatunk, vagy többen vagyunk a futtatóba, ugye ez is korlátozva lett, de azért van nálam mindig maszk, hogy kéznél legyen, de nekem kimondottan maga a szokás, az időpont nem változott. Uh-huh. Hát az is kérdés volt, hogy a kutyafuttatót, kutyajátszóteret többet használjuk-e, avagy kevesebbet. Ugye azt kérte az alpolgármester asszony, hogy lehetőleg rövidebb ideig használjuk, hogy mindenki be tudjon jutni. A válaszadók 44%-a azt válaszolta, hogy körülbelül ugyanannyit van a kutyafuttatóban, és 13% volt, aki azt válaszolta, hogy kevesebbet. Most ez ugye azt a problémát veti fel, ami majd a későbbiekben fog megjelenni, hogy vajon mennyit vagyunk az utcán, mennyit vagyunk közösségben. Hát igen, meg hogy mondjuk hányan vannak a futtatóban, mert ugye az új házi rendszerint én úgy tudom, hogy ketten-hárman lehetnek csak igazából. Tehát, hogyha ketten-hárman vannak, akkor ugye negyed órás bentartózkodással azért ott ugye nem órákat kell bent lenni, ergo azért gyorsabban cserélődhetne, többen átvehetne, vagy átadhatják ugye a futtatót, de én amikor el szoktam sétálgatni így napközben a futtató mellett, nagyon sokszor például nem látok bent valóban senkit. Ugyanakkor régebben azért volt, amikor ment a harc a futtatóért. Igen, mert egyébként volt egy másik kérdésünk is, hogy vajon a kutyafuttatót vagy az utcai sétát választotta inkább, és azért 68% az utcai sétára szavazott, ami azt jelenti, hogy igazándiból mégsem merünk annyira nagyon összeállni, összecsoportosulni, vagy egy helyen maradni. Tehát van az emberekben valamiféle, egy kicsi félsz, hogy ugye mégiscsak elfertőzhetjük egymást, vagy valami ilyesmi. És ha már itt tartunk a kutyafuttatónál, ugye volt a megváltozott kutyafuttatós házi rend, amire ugye a polgármester asszony külön felhívta a figyelmet. Hát 40% válaszolta azt, hogy igenis betartja. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy nagyon szép szám. Volt még 30%, aki azt mondta, 30-valahány százalék, aki azt mondta, hogy hát még nem olvasta el, de valószínű, hogy el fogja olvasni. És hát természetesen itt is kimutatható az a stabil 20%, ami minden projektnél, ők azok, akik soha nem tartják be a szabályokat, de leginkább akkor nem tartják be, ha véletlenül valaki látja őket. Tehát ez minden projektnél van, én azt gondolom, hogy ezzel nem lehet változtatni, viszont azon lehet változtatni, hogy ugye azokat a dolgokat, ami a megváltozott házirend, azt betartjuk, és ebből a felmérésből az derül ki, hogy az emberek nagy többsége azért megpróbál alkalmazkodni ezekhez az új szabályokhoz. Ja, ezt én is így látom, igazából nálunk, én mondjuk nem sétálok csoportosan, de szerintem akik nálunk csoportosan sétáltak, azok ugyanúgy most is csoportosan sétálnak. Tehát nem hinném, hogy egy adott társaság most ezért fel fog bomlani. Igazából talán azt mondanám, hogy lehet, hogy most akik újabb kutyások inkább nem társulnak be.
Tehát szerintem akik eddig közösen sétáltak, azért azok közösen sétálnak most hát is. Hát ebben most egy picit ellent mondanék neked, mert volt egy ilyen kérdés, hogy csapatban vagy egyedül sétálgat, és a legtöbben azt válaszolták, hogy hogyha valakivel találkozik, akkor esetleg becsatlakozik, de nem mindig. Uh-huh. Tehát, hogy ezek a stabil csapatok, amik ugye akár 8-10 főre is föl tudtak duzzadni régebben, nagyon-nagyon kevesen mondták, hogy ezekben a nagyobb létszámú társaságokba sétálnak. Ha sétálnak, akkor valószínű, hogy inkább 1-2 fő, max. 3, és leginkább ugye az volt a válasz, hogy a biztonság miatt, azért füredi lakótelepről jött a legtöbb válasz, uh-huh. És ugye itt rengeteg olyan parkos rész van, ahol ugye hát a közvilágítás azért nem tökéletes, tehát vannak sötétebb részek, ahonnan bármikor kiugorhat bárki, uh-huh. És én azt gondolom, hogy mivel délután 4-kor már sötét van, és reggel 7-kor még sötét van, tehát valahol akik ebben az időszakban jönnek le, azok valamiféle biztonságérzetre vágynak, hiszen azért abba belegondolhatunk, hogy korábban, amikor nem volt még kijárási tilalom, azért mászkáltak az utcán emberek. Tehát, hogyha bármiféle olyan konfliktus előállt esetleg, hogy most ne adj Isten, megtámadtak valakit, a sötétből kilépő rossz arcúak, akkor igazándiból tudott segítséget kapni. Most, hogy mivel nincsen senki jóformán az utcán, ilyenkor ez nem olyan egyszerű. És szerintem ezért válaszolták ezt az emberek, és ha már itt tartunk, akkor beszélhetünk arról is, hogy a kijárási tilalom ideje alatt vajon hányan sétáltatnak kutyát, vagy hogy csinálják ezt, ugye ez a reggel 8 és, bocsánat, este 8 és reggel 5 óra között. Tehát én azt vettem ki ebből az egész felmérésből, hogy a kutyásokat még egy járványveszély sem tudja kizökkenteni a napi ritmusból. Tehát ha az a kutya az mindig megszokta, hogy reggel jön le 6-kor, 10-kor, 4-kor és este 6-kor, akkor jönnek le. Hogyha ha később, akkor később. És az a legérdekesebb, és szerintem ez a felelős állattartás témaköréhez nagyon hozzákapcsolódik, hogy a legtöbb kutyás nem arra hivatkozott, hogy ő kényelmi szempontokból nem jön le éjszaka, hanem azt mondta, hogy nekem így szokta meg a kutyám. Vagy azt mondta, hogy nekem idős vagy kölyök kutyám van, akit le kell hozni. Tehát ez a felelős állattartásnak egy olyan sarkalatos pontja. Ugye beszéltünk arról, hogy kell sétáltatni kutyát régebben, emlékszel rá biztos. Tehát, hogyha későn hozom le a kutyust, akkor esetleg a lépcsőház vagy a lift piszkos lesz, vagy esetleg a ház előtti rész, de ebből a kérdőívből az mutatkozik ki, hogy igenis felelősen nézik az emberek a kutyájukat. Nagyon-nagyon kevesen mondták azt, hogy nem hozom le, mert nincs kedvem. Viszont volt egy olyan réteg, aki kimondottan a jogszabályokra hivatkozva azt mondta, hogy ő nem jön le éjszaka. Ez ugye most már megváltozott, mert azóta már szabad éjszaka sétáltatni. Ez 2 napig volt igazából, amíg filóztak rajta. Én szerintem itt ilyen félreértelmezési dolgok lehetnek, mert én is néztem, hogy ugye elég sokan mondták azt, hogy nem. Én nem tudom, szóval általában azért az emberek tudják, hogy a kutyák a szokások rabjai, tehát ők nagyon szeretnek ugyanazt csinálni, ugyanúgy, mindig ugyanabban az időpontban. Tehát én nem gondolnám, hogy most egy olyan extrém eset lenne, hogyha 8-kor lehozza, nyilván 500 méternél nem megy távolabbra, de hogyha a házat megkerülik, vagy tényleg ki kell jönni a kutyának, tehát nem igazán értem, hogy miért nem választják mégis sokan azt, hogy a saját megszokott kis időpontjába volt, aki este 10-kor sétált. Én ugyanúgy lehozom őket, nagyon sokszor úgy érek haza, hogy csak 7:30-8 körül sikerül hazaérnem, én ugyanúgy kihozom őket, minél előbb, tehát nem is vacsorázok, hanem azért igyekszem magam az időponthoz tartani, mert én tudok utána is vacsorázni, ők viszont meg már várják a sétát, tehát a jó kis bevált szokásuk azért ott kell, hogy szem előtt lebegjen. Nyilván van, aki tényleg tartja magát ahhoz, hogy nem, de itt nincs tiltva. Tehát itt a tiltás az csak a távolságra vonatkozik. Tehát igazából ezt nem nagyon értettem, hogy miért nem. Egyébként volt egy ilyen kérdés is, hogy kevesebbet kutyázik. 10% válaszolta azt, hogy kevesebbet. Uh-huh. És 14% viszont azt válaszolta, hogy többet. És azt gondolom, hogy ez egyrészt a home office miatt, igen, másrészt viszont sajnálatos módon ugye jó páran elvesztették a munkájukat, tehát itthon vannak. És ezért azt választották, hogy akkor inkább a kutyus felé fordulnak, inkább többet kutyáznak, többször mennek ki, több időt töltenek a kutyával együtt, ami szintén nagyon pozitív szerintem. Persze.
Bár mondjuk az nem túl pozitív, ha valaki elveszíti a munkáját, de az, hogy többet kutyázik, az mindenképpen. És akkor visszatérve arra, amit az elején mondtál, ugye a maszk kérdése. Hát 69% használja a maszkot. 31% viszont nem használja. Ugye hivatkoznak arra, hogy zöldövezetben nem kell. Valóban van egy ilyen rendelet. Viszont én azt gondolom, hogy ha egymás mellett sétálunk, akár egy ligetes parkos részbe is beszélgetünk egymással, és hiába van ott a másfél méter, csak egymás mellett megyünk. Hogyne. Azért ott mégiscsak talán szükséges lenne, vagy akár egy kutyafuttatóba is, hogyha bent vagyunk. Tehát jó, hát a Cserti utcai kutyafuti az jó nagy, de vannak sokkal kisebbek is. Tehát nem mindenhol lehet betartani azt a távolságot, ami már belekeveredik ebbe a biztonsági zónába. Tehát hogy én azt gondolom, hogy ezt a maszkot, ezt aktívan kéne használnunk. Természetesen, hogyha én éjjel kettőkor leviszem az öreg beteg kutyámat, mert muszáj levinnem, és egy lélek nincs az utcán, na most ott nem igazán van kit elfertőznöm. De ugye társasházaknak is a közös helyiségeiben kötelező, illetve hogyha találkozom valakivel, akkor mindenképpen ott kötelező. És akkor még egy ilyen kérdés volt a készfertőtlenítőről, ami engem teljesen meglepett, mert ugyan a megkérdezettek 87%-a használ készfertőtlenítőt, de 67-en azt mondták ebből, hogy ugyan használják, de kutyázásnál nincs náluk. Én mindig ordok magamnál, mert azért itt a fekete zacskó kapcsán is időnként ugye az ember bele tud nyúlni a jóba. Tehát, hogy valahol ez szükségesnek látom, nem tudom, te hogy gondolod, ezt nálad van? Hát kutyasétánál valóban nálam sincs, nálam egyébként is szokott lenni, igen, a kocsival mindig van, nekem baromi érzékeny rá a kezem, úgyhogy én tényleg nagyon megfontolom, hogy mikor vegyem elő, igazából bevásárlás vagy nagy pláza látogatás után szoktam használni, utána két napig legalább élvezem a hatását a kezemen, tehát ez gyötrelem, de persze kell, viszont sokkal többször mosok például kezet, igen, tehát az mondjuk nekem egy kicsit előnyösebb. Kutyasétánál mondjuk valóban én sem hordtam soha. Nekem olyan kis készfertőtlenítő kendőm van, vagy kéztörlő kendőm van, illetve hát van csap is a futatóban, amíg nem volt elzárva, tök jó volt. Most ezt a kendőt azért hordom magammal. Hát meg most ugye könnyebb is lesz, hiszen jön a tél, most már előkerülnek a kesztyűk. Igen. És azért ezek a kesztyűk azért sok mindent kibírnak. Bár mondjuk ezeket is azért ajánlott egész sűrűn tisztogatni időnként. És ha már tisztogatás, akkor beszéljünk a kutyusokról. A válaszolóknak az igen-igen nagy része, tehát 95%-a azt gondolja, hogy a járvány miatt nem kell a kutyát sűrűbben tisztogatni. Természetesen attól, hogy most ősz van, ugye lucskos, sáros időszak, ilyenkor, ha belehemperek valamiben, akkor természetesen megfürdetik, és persze a lábát azt megmosuk, amikor hazamegyünk, meg megtöröljük, de kimondottan azért, hogy járvány van, azért nem. Nagyon-nagyon kevesen mondták azt, hogy sűrűbben tisztogatják, heten összesen, 160-ból, tehát az nem egy olyan nagyon nagy létszám. Viszont szerencsére egyetlen egy kutyás nem gondolta úgy, és ennek nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy napi szinten kellene fürdetni a kutyát azért, mert járvány van. Ugye szó volt arról, hogy a kutya a szőrén is hazaviheti a vírust. De hát ilyen esetben akkor bármin, tehát a táskámon, a kabátomon, az akármiben is ugyanúgy ott lehet. Tehát én nem tudom, igazából én azért kutyát nem fogok télen hetente vagy havonta fürdetni, mert most tényleg itt van a járvány, nyilván, persze, ilyen erővel mondjuk bármit lehet kimosni, kabátot is naponta lehetne mosni, tehát én se jelöltem be, mert nem, tehát ugyanúgy nem fürdetem őket többször, mint bármikor máskor. Igen, hát egy kérdés kimaradt azért a felmérésből, hogy vajon túl van-e már a fertőzésen az illető, aki nyilatkozott. Tehát ezeket az értékeket azért valamilyen szinten az megváltoztathatja például a kutyás szokásokat, persze, ugye, hiszen nem. Akkor nem megyek le, hanem segítséget kérek, és lehet is segítséget kapni, és ezt újra elmondjuk. Természetesen aki bármiféle ilyen helyzetbe keveredik, hogy valamilyen oknál fogva karanténba kerül, vagy akár ne adj Isten kórházba, természetesen kérhet segítséget. Vannak erre a célra olyan egyesületek, olyan szervezetek, akik kimondottan szervezik azt, hogy
kutyát sétáltassanak, illetve hát olyan idős emberek, akik valamilyen olyan alapbetegségek küzdenek, ami miatt nem szeretnének kimenni a lakásból, mert ott érzik magukat biztonságban, ők, illetve hát a hozzátartozóik segítséget kérhetnek az interneten keresztül. Ezeket érdemes ezeket a dolgokat mindenképpen megtenni, hiszen akár az életünk is múlhat rajta, illetve annak az idős embernek az élete, aki ne adj Isten egy kemoterápia után nem szeretne kimenni közösségbe. Ugyanígy azok az emberek, akik képtelenek kimenni ugye az utcára, most gondolok itt a beteg idős emberekre, ők is kérhetnek segítséget akár bevásárlásban, akár bármilyen olyan formában, ami számukra szükséges. Továbbra is azt mondom, hogy segítsük egymást, próbáljunk meg nem elfertőződni lehetőség szerint, tehát használjuk azokat az eszközöket és azokat a dolgokat, amiket ugye léptennyomon hangoztatnak mindenféle médiákba. Olvashatjuk ugye a maszkról, a kesztyükről, a fertőtlenítőkről szóló mindenféle felhívásokat. Ezeket mindenféleképpen alkalmazzuk, ezeket a dolgokat, és azt mondom, hogy tartsuk be azokat az előírásokat, azokat a kéréseket, amiket már mifelénk már többször kommunikáltak. Ilyen például az, hogy ne csoportosuljunk az utcán lehetőség szerint, akár kutyafuttatóba, akár kint. A maszk használatot ugye azt említettük, és próbáljuk meg az utcai sétákat úgy időzíteni, hogy lehetőség szerint ne a legnagyobb tömegbe menjünk, és amennyiben bárkinek, aki kiszorul esetleg a kutyafuttatóból, az a gondolat jut eszébe, hogy a mindenféle jogszabályozás ellenére az utcán szabadon engedi a kutyáját, az lehetőség szerint olyankor tegye, amikor mások nem sétálnak ott, és nem tud mindenféle konfliktusba keveredni a kutya. Úgyhogy szerintem ezeket tartsátok be. Próbáljuk meg ezt az egész járványt túlélni, mindenki. Én nagyon jó egészséget kívánok mindenkinek. Kívánom, hogy a karácsony is, illetve az új év is úgy teljen el, ahogy szeretnénk. És nézzetek minket legközelebb is, mert legközelebb bizony a karácsonyról fogunk beszélni, nem véletlenül említettem. Sziasztok! Sziasztok!